Ez a sütés nélküli piña colada tortához szükségünk lesz 2 ananász befőtre, ilyen vagdalt jó lesz, ezt lecsöpögtettem, szükségünk lesz a levére is, úgyhogy azt is tartsuk meg. Ezen kívül 25 g zselatinra és fél deciliter vízre, ez lesz az ananász zselének a része. A kókuszos krém úgy fog összeállni, hogy kelleni fog 20 deka kókuszreszelék, egy csomag tejszínézű pudingpor, 4 deciliter tej, 2,5 deciliter habtejszín, ebben most egy kicsit több van, mivel a díszítéshez is szeretnék még belőle használni. 15 deka cukor és egy evőkanál házi vaníliás cukor. Ezen kívül kelleni fog babapiskóta, én korong alakút is használok most és sima alakút is. Ezt fogom egy kis rumaromával ízesített tejbe mártani. Hogyha gyerekek is esznek, akkor a rumaroma a legjobb választás. Ha csak felnőtteknek készül, akkor használjunk rumot. Díszíteni pedig egy kis olvasztott csokival fogom és kókuszreszelékkel. Ezt most én egy 20 centis tortaformába fogom kiönteni. Raktam sütőpapírt az aljára, és kivajaztam az oldalát is, és a sütőpapírt is. Na, nézzük is, mi az első lépés. A tejből és a 2 cukorból pudingot főzünk a szokásos módon. Nem tudjátok, hogyan kell, ide kattintva megtalálhatjátok. Amíg még a puding meleg, belekeverjük az összes kókuszreszeléket. És erre most teszünk egy fullpakkot, és hagyjuk, hogy teljesen kihűljön. Amíg a krém hűl, elkészítjük a gyümölcs zselét. Először is a vizet ráöntjük a zselatinra, és hagyjuk, hogy megszívja magát. Öntünk rá ugyanennyi ananászlevet is. Amíg a zselatin szivalkodik, az ananászt tegyük egy edénybe. Egy fél deciliter ananászlével, és kezdjük el főzni a gázon. Közepes lángon addig főzzük, míg az ananász össze nem esik. Ez nagyjából 10 perc. Ha letelt a 10 perc, akkor ilyen puhának kell lennie. És most az jön, hogy ezt összeturmixoljuk. Én ezt egyből egy mérőpohárba öntöm, hogy lássam, hogy mennyi ananászlevem lett. Ebben fogom botmixerrel összepürésíteni. Több lett, mint fél liter, így veszek ki belőle. Amíg még meleg, kóstoljuk meg, hogy elég édes-e, mert ha nem, akkor most még lehet hozzáadni egy kis cukrot, de mivel ez befőtt nekem, ez elég édes. Most az jön, hogy forró vizet engedek egy edénybe, és belerakom a zselatint, hogy felolvadjon. Amíg olvad a zselatin, keresünk egy akkora tálat, ami kisebb, mint a tortaformánk, és kibéleljük folpakkal. Hogyha a zselatin teljesen felolvadt, ugye mivel van benne ananászlé is, így nem lesz teljesen átlátszó, belöntöm az ananászba, és ezt jól elkavarom. Pedig elkavartam, mehet bele ebbe a kisebb formába, és meg kell várni, amíg teljesen megdermed. Hogyha ez a torta felnőtteknek készül kizárólagosan, akkor vegyünk annyi ananászpürét, hogy a helyét fel tudjuk önteni fehér rummal, de azt csak úgy rakjuk bele, mikor már hűltebb a püré, hogy ne veszítsen az alkohol tartalmából. Hogyha megdermedt az ananás zselé és kihűlt a krém is, akkor jöhet a torta külsejének az összeállítása. A tejet én most belöntöm egy tányérba, és teszek bele egy kis kanál rumaromát, és ebbe gyorsan belemártogatom a piskótákat, nem kell áztatni, csak megmártom és beleteszem. Az aljára ilyen korongpiskótákat teszek, az oldalára pedig majd a hosszabbakat, a rendes alakú piskótát. Oké, tehát ugye előbb belemártogattam a piskót, a korongokat kiraktam, aztán rájöttem, hogy előbb a szélét kell kirakni, úgyhogy folyamatosan tettem mellé a piskóta korongot, hogy megálljanak a babapiskóták.
Tehát, hogyha ez kész van, akkor jöhet a krém, a kókuszos krém. Tehát ugye kihűlt a kókuszos pudingunk, úgyhogy fel kell verni a tejszínhabot. Ha szükséges, adjunk hozzá habfixálót. Ebből most teszünk át ide, és így verjük tovább. Fokozatosan adjuk hozzá a habtejszínt. Ha meg vagyunk a krémmel, akkor felét beletesszük a tortába, szépen óvatosan elegyengetjük az alján. Közben kialakítunk egy kis helyet a zselének, nem túl mélyen, csak hogy legyen egy kis helye. Hogyha meg vagyunk a kis mélyedéssel, akkor kész van ugye az ananász zselé is. Leszedjük róla a furpakkot, és belehelyezzük a torta közepébe. Egy kicsit lenyomkodjuk, ezáltal a piskóták teljesen egyenesbe kerülnek, és jöhet rá a maradék krém. Ezt is szépen elegyengetjük a tetején. Itt már elég fontos, hogy egyforma legyen a krém. Ezt most visszatesszük a hűtőbe 1-2 órára, hogy szépen megdermedjen. Ha kihűlt a krém, akkor elegyengetjük amennyire csak lehet, még egyszer, hogy biztos a legsimább alapunk legyen. És én már felolvasztottam a csokoládét, és csak ráütöm. Egyszerűen csak szépen szétfolyattam a tetején, és erre jöhet a kókuszreszelék. Díszíthetitek még ananásszeletekkel, vagy szórócukorral a csokit, amivel csak szeretnétek. És ezt most visszateszem egy éjszakára a hűtőbe. Ha letelt az egy nap, vegyük ki a tortaformából a süteményt, tegyük egy tányérra, és vághatjuk is fel. Jó étvágyat!